Egyelőre nem tudni biztosan, hogy Súlyog Tamás aláírja-e a saját menesztését. Az országgyűlés ma dönt az alaptörvény 17. módosításáról. Ez a javaslat megszüntetné a köztársasági elnök megbízatását. Magyar Péter miniszterelnök közölte, hogy a törvény elfogadása után Súlyog Tamásnak 5 napja lesz az aláírásra. Ha ezt nem teszi meg, megfosztási eljárást indítanak ellene. Az államfő korábban határozottan kritizálta a javaslatot. Kijelentette, hogy az több ponton is sérti a jogállamiság és a demokrácia elvét. A Sándor-palota egyelőre nem adott egyértelmű választ arra, hogy aláírja-e a dokumentumot. Magyar Péter hétfő reggeli nyilatkozatában úgy vélte, hogy a Fidesz megtiltotta az aláírást az államfőnek. Ez arra utal, hogy a politika az aláírás megtagadására, vagyis az elnök ellenállására számít. A fejlemények a napokban dőlnek el. Amennyiben az elnök elutasítja a törvény szignálását, az példátlan alkotmányos konfliktushoz vezet. Ha Súlyog Tamás az 5 napos határidőn belül nem írja alá az alaptörvény 17. módosítását, a Tisza-kormány azonnal megindítja ellene a megfosztási eljárást. A megfosztási eljárás megindításával Súlyog Tamás nem gyakorolhatja köztársasági elnöki jogköreit. Az államfői feladatokat ideiglenesen az országgyűlés elnöke veszi át. A jogköreit vesztett elnök helyett a házelnök fogja aláírni az alaptörvénymódosítást. A végeredmény változatlan marad, Magyar Péter miniszterelnök tájékoztatása alapján Súlyog Tamás mindenképpen távozik a hivatalából, és a parlament augusztus 20-a előtt megválasztja az új köztársasági elnököt. Ha az országgyűlés elnöke, a házelnök, írja alá, a módosítás a Magyar Közlönyben való kihirdetéssel hatályba lép, az Alkotmánybíróság pedig tartalmi okokból nem semmisítheti meg azt.